Meet Andrew, Carlos, Miriam, Becca and Fernando. Bemutatjuk Andrewt, Carlost, Miriamot, Beccát és Fernandót. Missziójuk egyszerű. Segítenek a városrész lakóin, sorra mindenkin. Az egyszerűség nem csupán missziójuk elnevezése. A küldetés egyszerű megközelítése a kulcsa minden kapcsolatnak, amelyet a városlakókkal kialakítanak. A misszió ügynökei egyszerű kérdéseket tesznek fel, hogy jobban megérthessék az emberek helyzetét. Miután jobban megismerkednek közvetlen szomszédaikkal, munkájukat kiterjesztik az utca mindkét oldalára. Céljuk tartós, erős kapcsolatokat kialakítani a szomszédaikkal. Ezen a környéken elég nagy a szegénység, az emberek több munkahelyen is dolgoznak, így nemigen van idejük a családjukra és házuk tájgondozására. A misszionárusok segítenek nekik, látható változást hozva az életükbe. Segítek takarítani, ez az egyik kedvenc házi munkám. Összeszedjük az utcáról a szemetet, ez felkelti az emberek figyelmét, és látják, hogy törődünk a környékükkel. Így szeretek a leginkább megbarátkozni az emberekkel. Felajánlottuk, hogy önkéntesen megtisztítjuk az udvart, lenyírjuk a füvet, vagy virágokat ültetünk. Többen is megengedték, így minden héten végezzük ezt a munkát. A sarkon lakó hölgy elmondta, hogy eleinte nem tudta, kik vagyunk, és mit akarunk, de amikor látta, hogy milyen munkát végzünk, megértette, hogy segíteni szeretnénk. Más reakciókban is részünk volt. Egyesek azt mondják, ezek az emberek törődnek a környékkel, nekünk is törődnünk kellene. Elővették a szerszámaikat, gépeiket, és azt mondták, hogy attól kezdve majd ők maguk fogják rendben tartani a portáljukat. We're having to find a way to let people see our Christianity. Meg kell találnunk a módját bemutatni az embereknek a kereszténységet, magát Jézust, azáltal, amit teszünk, érettük. Azt kell meglátniuk, hogy mindazok ellenére, amit a kultúrájuk diktál, mindazok ellenére, amit a tévében látnak, a keresztény értékek nagyon sokat számítanak, ha azokat alkalmazzák. Ez majd kézzelfogható módon javítja az életük minőségét. Minden járókelő számára nyilvánvaló, hogy ez a lakónegyed teljesen más. Tiszta, szép, virágzik benne az élet. Sok bevándorló él ebben a körzetben, akik számára nehéz egyáltalán szóba állni a nyelvi korlátok miatt. Az egyik nyelvtanár, Carlos, mexikói, számára az angol nyelv teljesen új. Körülbelül másfél évvel ezelőtt került ide. Ma már folyékonyan beszél angolul, és nyelvtudását szeretné másoknak is átadni. Carlos a Bibliát használja a tankönyvnek a nyelvtanuláshoz. Hisz Istenben, amely még egy némát is képes beszédre tanítani. A Biblia segítségével Carlos megtanítja diákjait az újonnan elsajátított nyelven is szolgálni. Nagyon szép, egyenesen felejthetetlen tapasztalat angol nyelven és egyben Istenről is tanulni. Tudom, hogy miért kell félnünk az Istent, mert ő ad nekünk életet. Amint a diákok egyre jobban beszélik az angol nyelvet, Carlos tanácsolja őket a pályaválasztásban, és segít munkát találni. Maga a projekt nagyon egyszerű, de az emberek egyik legnagyobb szükségletét elégíti ki. Hasonlít például ahhoz, amikor Jézus visszaadta a vaknak az látását. A projekt segítségével az emberek egy teljesen új kultúrával ismerkednek meg, és megtanulnak benne kiigazodni. Egy másik igencsak igénybe vett szolgáltatás a gyermekek nevelése. A szülők sokat dolgoznak, így a gyermekek sokat vannak egyedül, éppen ezért az Egyszerűség projekt misszionárusai rendszeresen összegyűjtik a gyermekeket, és megtanítják őket bölcsen kitölteni az idejüket. A gyermekek annyira szeretik ezeket a foglalkozásokat, hogy sokszor egyedül jönnek el, játékokat játszanak, új barátokat szereznek, és Jézusról tanulnak az énekeken és bibliai történeteken keresztül. A gyermekek különböző okok miatt járnak ide, ez szórakoztató, szeretem a Noéról és Jézusról szóló történeteket, nagyon tetszenek a foglalkozások, nagyon szórakoztató és örömöt szerez nekünk. Michel gyermekei is eljárnak a foglalkozásokra, számukra az Egyszerűség projekt maga a megváltás volt. Akkor szereztek tudomást erről a központról, amikor Andrew meglátogatta őket és feltett néhány kérdést. A hölgy reménytelen helyzetben volt, életének legsötétebb szakaszát élte át. Amikor az Egyszerűség misszionárusai bekapogtak az ajtón, látni sem akartam őket. Egy egész listára való szolgáltatást ajánlottak fel, közöttük volt a Biblia tanulmányozása, anyagi támogatás, meg minden egyéb.
Bejelöltem az összeset, mert mindig is érdekelt a Biblia tanulmányozása, de nem volt rá lehetőségem. Miután érdeklődését fejezte ki, Michelle egyre nyitottabbá vált a misszionárusok előtt, és személyes kapcsolat alakult ki közöttük. Megkérték, hogy imádkozzon a saját helyzetéért. Nagyon megrázó volt számára az, hogy a gyámhatóság elvette tőle gyermekeit. Nagyon nehéz volt elveszíteni őket, így imádkozni kezdtem. Jóleső melegséget éreztem, amely tetőtől talpig betöltött, és megnyugodtam. Éreztem, hogy minden rendbe fog jönni. Öröm töltött be. Egyszerűen nem tudtam megválni ettől a kellemes érzéstől, de egyben azt sem tudtam elfelejteni, mennyire rossz volt megválni gyermekeimtől. A kellemes érzés azonban végül felülkerekedett. Tudtam, hogy vissza fogom kapni gyermekeimet. Csodával határos módon a gyámhatóság már másnap visszaadta gyermekeket, sőt, még elnézést is kértek a kellemetlenség miatt. Michelle ebből is megtanulta azt, hogy Isten a kormányzója mindennek, és a legnehezebb helyzeteket is meg tudja oldani. Amint haladt előre a Biblia tanulmányozásával, egyik fontos döntést a másik után hozta meg életében. Részt vett a missziós központ összejövetelein, lemondott a dohányzásról, és önkéntes misszionárusként tevékenykedik. Amint az Egyszerűség projekt misszionárusai összebarátkoznak az emberekkel, azok igyekeznek maguk is segíteni nekik a segítségnyújtásban. Ezt szeretnénk bemutatni a közösségnek. Segíteni jöttünk, megismerni a szükségleteiket, foglalkoztat bennünket az ő jólétük, a családjuk jóléte, azonosulni kell velük és meggyőzni őket arról, hogy nem várunk semmit cserébe. Azért vagyunk itt, hogy nyújtsunk valamit, hogy fényt hozzunk az életünkbe. Do whatever is in your hands, in your reach to help and to try to improve their life. We work really hard to let people know that we're not. Keményen küzdünk azért, hogy az emberek felfogják, nem csupán bibliaórákat tartani jöttünk, vagy kapni valamit, hanem amennyiben barátra van szükségük, szívesen eljövünk havonta néhányszor barátkozni is. Természetesen örömmel tanulmányozzuk a Bibliát is velük, ezt már egyébként jó ideje meg is tesszük, de nem csüggedünk el, hanem szeretnénk bemutatni, hogy tényleg törődünk velük. Giving Bible studies gives me great joy. Nagy öröm számomra bibliaórákat tartani, mivel a Biblia Isten szava számunkra, és benne találjuk meg az igazi szabadságot. Sok ember küzd szenvedélyekkel, próbákkal és nehézségekkel, ebben a könyvben viszont ott van a vigasztalás forrása, amelyre oly nagy szükségük van. Jézus megértette az embereket. Tudta, hogyan barátkozzon meg velük, hogy áldásukra legyen. A jóság egyszerű tettei megszólítják azok szívét, akik még nem hallottak Istenről. Imádkozzatok azért, hogy legyen lehetőségünk minél több ilyen missziós központot létrehozni a nagyvárosokban, ahol ezek a misszionárusok az életükkel tehetnek bizonyságot. Next on Mission Spotlight, A következő alkalommal hihetetlenül szép tájakra látogatunk el. Ezek egyike Alaszka, utána meglátogatjuk a Csendes-óceán túlsó partját, ahol egy adventista iskolában Mikronézia eljövendő királyai, királynői és kormányzói tanulnak. A misszióhíreket látták, a fordítás a Reménység Hangja Rádió Kolozsvári stúdiójában készült.